egy Isten, létezik olyan, hogy egy Isten, ami annyit jelent, hogy az az Isten, amelyik létrehozta az egész világ mindenséget, meg a lelkünket létrehozta, meg stb. Sok minden. Na az ugye egy Isten igazából, az az egy Isten, de ugye ez az Isten létrehozott saját képmására hasonló lényeket, akik mondjuk ugyanúgy tudnak teremteni, csak éppen lelket nem, meg bizonyos dolgot nem, de azért mindenre nem képesek, mint a teremtő Isten, de sok mindent tudnak teremteni. És ha ebből a szempontból nézzük, akkor valóban van egy Isten, ez a minden teremtő jó Isten, illetve hát nem minden, csak az alapokat lerakó, inkább úgy mondanám. És akkor utána pedig jöttek azok a lelkek, a teremtmények, amelyik önmagukban is képesek a teremtésre, de már nem Atyaisten, Alapítóisten vagy Ősisten szintjén. Ezeket akár mondhatnánk is, hogy mit tudom én, teremtők, de mert ugye ha mi nevet említenénk, akkor ugye az ősisten, az Atyaistent úgy említenénk, hogy mint név, hogy Isten, tehát Isten. Tehát a többi az már nem lehet Isten, az csak teremtő, ha mint nevén nevezzük, mert például ott a teremtőknél lehet ilyet mondani, hogy sátán, akkor lehet olyat mondani, hogy mit tudom én, Mihály, vagy Rafael, stb. Lehet mondani ilyen isteni neveket, ami ugye már nem feltétlenül Istennek mondjuk, hanem angyalnak. De az angyalok is istenszerű lények, sőt a lelkünk is istenszerű lény, ugye abban különbözünk mi az angyaloktól, hogy az angyalok nincsenek testben, vagy ha testben vannak, bármikor kijönnek belőle, visszamennek. Mi emberek meg be vagyunk zárva a testünkbe. Egyébként a lelkünk az ő lelkükhöz képest semmi különbséget nem mutat. Annyit mutat csak, hogy ők sokkal, de sokkal több tudással, fejlettséggel és hatalommal rendelkeznek, mint mi saját magunk, tehát mint a mi lelkünk. De azért, mert több a tudásuk. Tehát ugye mi azért nem rendelkezünk tudással, mert hát mindig, mikor újra születünk egy testbe, egy emberi testbe, akkor előtte kitörlik az információkat, tehát kitörlik a tudást, mert különben megbolondulnánk ott abba a tehetetlen kis test, újszülött testbe. Tehát ezáltal ugye mi emberek végül is valamilyen szinten különbözünk az angyaloktól, de nem sokban. Tehát hogyha jobban megnézzük, ugye akkor van a teremtő és vannak az ahhoz hasonlatos angyalok, és hát vannak a gonosz angyalok, amiknek ugye adtak más nevet, mit tudom én, démonok. De hát illetve nem is azt mondták, hogy démonok, inkább maradjunk a gonosz angyalnál, jó? Mert a démon az egy a lények által létrehozott olyan gonosz valami, ami nagyon hasonlít a szellemlényhez, tehát magához az angyalhoz, csak addig létezik, ameddig energiával látják el az angyalok. Nem tudom, ez világos voltam-e? Tehát
a démonok azok nem angyalok, mégis olyan típusú lények mint az angyalok, de csak addig léteznek ameddig az angyalok energiával látják el. Milyen energiával? Gondolati energiával. Tehát addig ameddig mondjuk hisznek bennük. Tehát egy démon elpusztul, hogyha már nem hisznek benne. Érted? Tehát a Földön minden olyan lény, amelyik értelmes és nem démoni működésű, az mind gyakorlatilag angyali lélek, de gonosz angyal. Például ugye a sátán is egy gonosz angyal. Például a Lucifer is egy gonosz angyal. Jó? És hát sok gonosz angyal létezik a világegyetemben, de azok gonosz angyalok. Na szóval, de térjünk vissza. Tehát van a teremtő, és vannak az általa létrehozott lelkek, amit angyaloknak nevezünk. Mindegy, hogy mennyire gonosz vagy mennyire jó, angyal. Na most, ugye ezek az angyalok külön váltak valamilyen szinten a teremtőtől, és önálló működést gyakorolnak, és a világ különböző pontján különböző csoportosulást hoztak létre. És mi is egy ilyen csoportosulás része vagyunk, és a bennünk lévő lélek is egy angyali lélek. Ezért szokták mondani egy aranyos kisgyerekre, hogy angyal. És lényeg az, hogy az angyalok, tehát az angyali lelkek, bármilyen mondom jó vagy rossz, különböző szintű képességekkel rendelkeznek, attól függ, hogy milyen tudást és milyen tapasztalatot éltek meg az évmilliók vagy évmilliárdok során. És ezek az angyali lelkek, ugye mint említettem, a világ különböző részén különböző csoportosulásban vannak, és itt ezen a részen is nem csak emberi lelkek vannak, hanem vannak olyan lelkek, akik nem emberi testben vannak. Én nem azt mondtam, hogy most nem a bolygóról beszélek, hanem erről a világnak ezen a részéről. Ami azt jelenti, hogy ezek a lelkek létrehoztak egy idézőjelben óvodát, és ennek az óvodának vagyunk a része. És ugye ez az óvoda, ez nem úgy működik, mint a test. Sőt, inkább ez az óvoda, ez nem is óvoda, hanem úgy működik, mint az általános iskola. Csak ugye az általános iskolából, hogyha elérted mondjuk a mit tudom én, 16 vagy 18 évet, akkor ugye nyugodtan abba hagyhatod az általános iskolát akkor is, hogyha még mindig az elsőt járod, mert ahányszor jártál, megbuktál. Ugye ez azért, mert a tested miatt túl korossá váltál. Tehát egy földi ember
azért hagyja ott az általános iskolát, hogyha nem fejlődik, tehát nem járja ki mondjuk az elsőt, meg a másodikat, meg a harmadikat, azért hagyja ott, mert túlkoros lesz. De egy léleknél nincs olyan, hogy túlkoros. Főleg azért nincs olyan, hogy túlkoros, mert mindig visszakerül mondjuk az első osztályba. Minden születéssel. És nem öregszik. A lélek nem öregszik. Tehát nincs olyan, hogy öregedés. Tehát az azt jelenti, hogyha mondjuk a Jóisten létrehozott egy lelket, és annak törölte a tudatát, vagy most törölnek egy léleknek egy tudatát, a közt nincs különbség. Ugyanúgy nincs tudása. Ami annyit jelent, hogy itt a Földön úgy hagyhatja ott az ember az általános iskolát, hogyha végigjárja mondjuk a 8 osztályt, itt mondjuk 9 osztály van, hát nem 8, hanem 9 osztályt végigjárja, és amit a 9 osztályban tanult, az használja is. És felfejlődik egy olyan szintre, ahol képessé válik arra, hogy felsőbb iskolába kerüljön. A felsőbb iskola az az aranykor. Na most a felsőbb iskola után, tehát jön az aranykor, mondjuk az a középiskola. De itt mondom, az aranykorba, egy középiskolába is csak akkor tud valaki bekerülni, ha kijárta a 8 általánost. Tehát ami azt jelenti, hogyha nincs olyan érettségű, hogy ő középiskolába beiratkozzon, akkor nem fogják fölvenni a középiskolába. Jó, a 8 általánosból már kiöregszik, de a lélek, mondom még egyszer, nem tud kiöregedni. Ezért, ugye mint a lelkünket nézzük, mindig beleszületik egy újabb és újabb testbe, és egy élet alatt kellene kijárni a 9 osztályt. Na most ezt vagy megcsinálja egy ember, vagy a következő életében újra az első osztályból indul. Na most, miért van ez csinálva? Nagyon egyszerű, hogy egy lélek megtapasztalja a rosszat, nem a jót, a rosszat. És ha egy lélek megtapasztalja a rosszat, akkor nem akarja magának, és másoknak se. Ezáltal ugye egy lélek mit fog akarni? Hát a jót, magának is, meg másoknak is. És hiába akarják rávenni a rosszra, nem tudják, mert megtapasztalta, hogy mi a rossz. És köszönöm szépen, nem kér belőle. Ezért létrehozták a Föld nevű iskolát, angyalok hozták létre. Annak a saját társadalomnak a segítésére, hogy létrehozzák azokat az értelmes lelkeket, akik a jóért akarnak tenni, és nem a rosszért.
és másoknak sem akarnak rosszat, csak jót. És ez úgy működik, mint mikor embereket bezárnak mondjuk egy szigetre, és akkor azt mondják nekik, hogy tessék létrehozni a saját társadalmatokat, hierarchiátokat, és tapasztaljatok meg mindent. Mi nem avatkozunk be, de ha kéritek, segítünk. Ha nem kéritek, nem segítünk. Hát nyilvánvaló, hogy egy ember akkor tud valakitől kérni, ha tudja, hogy ez a személy vagy lény létezik, nem? Ha nem tudja, hogy létezik, akkor nem tud tőle kérni, nem?